Mindenkit nagy tisztelettel köszöntök a mai közmeghallgatáson. Megállapítom, hogy határozatképesek vagyunk. Kettő képviselő, dr. Nuszpul Árpád és Horváth József jelezte, hogy a mai közmeghallgatáson és az utána való testületi ülésen nem tud részt venni. Ennek ellenére azért határozatképesek vagyunk. Megállapítom szintén azt is, hogy Horváth József személyében nincs egy jegyzőkönyv hitelesítőnk, ezért új jegyzőkönyv hitelesítőt kell megválasztanunk. Tatai Ferencet szeretném erre a feladatra felkérni. Vállalod ezt a feladatot? Igen. Akkor Tatai Ferencről kérnék szépen egy szavazást. Megy a hang? Ja, nem halljuk a hangot. Ezt a tévéből hallanánk. Ja, jó, oké. Akkor csak nyomkodjuk a gombot. Jó. Te meg felolvasod is. 10 igen szavazattal egyhangulag támogatta Tatai Ferenc jegyzőkönyv hitelesítőt. A napirend, ugye a közmeghallgatáson egy napirend van, Barcsváros önkormányzatának 2020. évi költségvetése. Aki a napirenddel egyetért, az szintén szavazzon. Tíz igen szavazattal egyhangulag elfogadtuk ezt az egy napirendi pontot. Azt is meg kell állapítanom, hogy a lakosság részéről nem látok senkit. Ez elég szomorú, hiszen közösségi oldalon is hirdetve volt mindenféle formában. Az intézményvezetők itt vannak, így a lakosság kérdéseire nem tudok válaszolni. Úgyhogy ezennel a közmeghallgatást bezárom. Köszönöm szépen, és áttérünk a rendkívüli testületi ülésre, ahol, mint már említettem, két fő hiányzik, de határozatképesek vagyunk. Ugyanúgy Tatai Ferencet szeretném felkérni jegyzőkönyv hitelesítőre. A Vári vállalod? Köszönöm. És akkor szavazás következik. 10 igen szavazattal egyhangulag támogatta a testület. Következik a napirend elfogadása. A mai rendkívüli testületi ülésen 4 napirendi pontot fogunk tárgyalni. Aki ezekkel egyetért, az szintén szavazzon. 10 igen szavazattal egyhangulag támogatta a napi rend elfogadását a testület. Az első napi rendi pont a 2020. évi városi nagyrendezvények programjainak és költségeinek elfogadása. Mind a 4 bizottság tárgyalta ezt a napi rendi pontot. Először a pénzügyi bizottság véleményét kérném. A pénzügyi bizottság egyhangú 7 igen szavazattal a napirendi pontot elfogadta. A jogi, szociális, egészségügyi bizottság. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, jogi, egészségügyi, szociálpolitikai bizottság 7 igen szavazattal egyhangúan támogatta a javaslatot. Oktatási, kulturális, sportbizottság. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, az Oktatási, Művelődési és Sportbizottság megtárgyalta, és 7 igen szavazattal a határozatát elfogadásra javasolja. Köszönöm. Köszönöm szépen, és Nuszpi doktor hiányába a pénzügyi bizottság vezetőjét szeretném felkérni arra, hogy a Városfejlesztési Bizottságnak a véleményét tolmácsolja. A Városfejlesztési Bizottság egyhangú 7 igen szavazattal a napirendi pontot elfogadta. Köszönöm szépen. Az előadó Varga Zoltán tanácsnok, bizottsági elnök, kívánsz-e szóbeli kiegészítést tenni? Köszönöm szépen. Nem
Van-e valakinek a egyes napirendi ponttal kapcsolatban kérdése? Vélemény? Ha nincs, akkor szavazás következik. A testület 10 igen szavazattal egyhangulag támogatta az egyes napirendi pontot. Jegyzőasszony. Bacsváros önkormányzata képviselőtestülete a 17/2020 második hó 6 számú képviselőtestületi határozatát visszavonta, és helyette az alábbi új határozatot hozta. Az önkormányzat képviselőtestülete a 2020 évi városi nagyrendezvények tervét és költségeit az előterjesztés melléklete szerint jóváhagyta. A testület a városi nagyrendezvények megtartására 5.155.700 forint kiadási előirányzat megtervezését rendelte el. A Móricz Zsigmond Művelődési Központ és Dráva Közérdekű Múzeális Kiállító egy 2020 évi költségvetésében. Köszönöm szépen. Következik a kettes napirendi pont. Barcsváros önkormányzata saját bevételeinek, valamint az adósságot keletkeztető ügyletekből eredő fizetési kötelezettségeinek 2021-23-as évekre várható összegéről. Ezt a napirendet is szintén mind a négy bizottság tárgyalta. Először a pénzügyi bizottság véleményét kérném szépen. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, a pénzügyi bizottsága kettő számú napirendi pontot egyhangú 7 igen szavazattal elfogadta. És akkor egyben már, ha ott van a szó, a Városfejlesztési Bizottság is 7 igen szavazattal egyhangulag elfogadta. Köszönöm szépen. Egészségügyi, jogi, szociális bizottság. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, bizottságunk megtárgyalta, és 7 igen szavazattal egyhangúan elfogadásra javasolta. Köszönöm szépen. Oktatási, sport, kulturális bizottság. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, az Oktatási, Művelődési, Sportbizottság megtárgyalta, és 7 igen szavazattal a határozat elfogadását javasolja. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e valakinek az előterjesztéssel kapcsolatban kérdése? Vélemény? Nincs. Akkor szavazás következik. Tíz igen szavazattal a testület egyhangulag támogatta. Jegyzőasszony. Barcsváros képviselőtestülete az államháztartásról szóló 2011 évi 195-ös törvény 29/A szakasza alapján a saját bevételek, valamint adósságot keletkeztető ügyletekből eredő fizetési kötelezettségek várható összegét az alábbiak szerint határozta meg: 2021 évre a saját bevételek összesennyit 566.300.000 forintba, az adósságot keletkeztető ügyletekből eredő fizetési kötelezettséget 88.500.000 forintban, 2022 évben a bevételeket 526.300.000 forintban, az adósságot keletkeztetőt 88.500.000 forintban, 2023 évben a saját bevételeket 526.300.000 forintban, és az adósságot keletkeztető ügyletekből eredő kötelezettséget 88.500.000 forintban határozta meg. Köszönöm szépen. Rátérünk a hármas napi rendi pontra. Előterjesztés Barcsváros önkormányzata 2020. évi költségvetésének megállapításáról. Mind a négy bizottság tárgyalta, először a pénzügyi bizottság véleményét kérem. Jaj, bocsánat. A pénzügyi bizottság a hármas számú napirendi pontot tárgyalta. 6 igen szavazat egy tartózkodás mellett azt elfogadásra javasolja. A Városfejlesztési Bizottság 7 igen szavazattal egyhangulag azt köszönöm elfogadta. Szépen. Jogi, szociális és egészségügyi bizottság véleményét kérem. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, jogi, egészségügyi és szociálpolitikai bizottság a napirendet megtárgyalta, 5 igen szavazattal és 2 tartózkodás mellett elfogadásra javasolta. Köszönöm szépen.
Oktatási, Kulturális, Sportbizottság. Az Oktatási, Művelődési és Sportbizottság a napirendi pontot megtárgyalta, 6 igen szavazattal egy tartózkodás, azt elfogadásra javasolja. Köszönöm. Köszönöm szépen. Én szóba szeretnék egy pár gondolatot a testület és a televízió nézők elé terjeszteni. Én nagyon szépen köszönöm a polgármesteri hivatal állományának, hogy ennyire gondosan, precízen állította össze a 2020-as évi költségvetést. Az első tárgyalásnál ugye kaptunk egy kritikát, hogy miért sietünk, miért kapkodunk. Ez a kritika nyitott fülekre talált, és 2020. február 20-ai javasolt időpont helyett a mai napon, 27-én tárgyaljuk második olvasatba. Köszönöm az intézményvezetőknek is a munkáját, holott nem volt egyszerű megvívni a csatát a pénzek elosztásáról. Ugye tudni kell azt, hogy a bevételünk, az adóbevételünk 500 millió forint körül mozog, és az 500 millió forintra nekünk nagyon sok intézményt kell támogatni és az adóforintokból finanszírozni. A költségvetés tárgyalása előtt már decemberben a testület elé hoztuk a éves hitel, a 88 millió 500 ezer forintos forgóeszköz hitelkérelmünket. Arról szeretném tájékoztatni a testületet, hogy a múlt héten ezt a hitelszerződést az OTP-vel aláírtuk, tehát nagyon jó volt, hogy decemberben elindítottuk, mert február végére lett aláírt hitelszerződésünk, ami nem jelenti azt, hogy ebből a hitelből egyetlen egy forintot is lehívtunk volna. Ez egy biztonsági ernyő a városnak, hogyha csúsznak a kifizetéseink, az államtól nem érkezik meg időbe a pénz, akkor legyen mihez nyúlni. Ez megtörtént. A mai nappal egyeztettük, hogy hogy áll a pénzügyi szabad keretünk. 112 millió forinttal rendelkezik a mai napon a város, tehát tudjuk fizetni a februári béreket és minden egyebet. 30 napon túli kifizetetlen számlája nincs a városnak a mai nappal, tehát ez is rendben van. Ezen kívül a költségvetés főösszege ugye 6,1 milliárd forint, és ebből 1,7 milliárd forint az intézményeknek a bérköltsége. Ez a bérköltség is a rendelkezésünkre áll, illetve a 2020. évi költségvetésbe bele van tervezve a plusz 3%-os évvégi jutalmazási 13. havi, teljesen mindegy, hogy minek nevezzük, tehát a dolgozók jó munkavégzése után járó plusz juttatás is. Én úgy gondolom, hogy arra törekedett az állomány is, és jó magam is, hogy a város biztos lábakon álljon pénzügyileg, és nem terjesztettünk elő túlzott igényeket, de bizonyos dolgokat meg kell tennünk a város szebbé, jobbá és az itt lakók közérzetének javítására. Ezek be vannak tervezve, ezen fogunk dolgozni, ezeknek a pénzügyi lehetősége biztosítva van, és ezen kívül minden olyan pályázatot meg fogunk ragadni, ami állami pénz, hogy a várost előre tudjuk vinni a 2020-as évbe. Ennyit szerettem volna szóba kiegészíteni a költségvetéshez, és hogyha valakinek van kérdése, szívesen állok a rendelkezésre. Ha kérdés nincs, akkor vélemény. Vélemény sincs, akkor szavazás következik. Nyolc igen szavazattal, két tartózkodás mellett a város költségvetését a testület elfogadta.
Negyedik napirendi pont következik, előterjesztés, zöldmezős iparterület infrastrukturális fejlesztése Barcson pályázathoz, területek vásárlásáról. Mind a négy bizottság tárgyalta az előterjesztést, először a pénzügyi bizottság véleményét kérem. A pénzügyi bizottság a négyes számú napirendi pontot tárgyalta, és 7 igen, 1 hangú szavazattal elfogadásra javasolja. A Városfejlesztési Bizottság szintén 7 igen, 1 hangú szavazattal elfogadta. Köszönöm szépen. Jogi, egészségügyi, szociális bizottság véleményét kérem. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, bizottságunk megtárgyalta 4-es számú napirendet, és 7 igen szavazattal egyhangúan elfogadásra javasolja. Köszönöm. Oktatási, kulturális, sportbizottság. Bizottságunk oktatási, művelési, sportbizottság napirendi pontot megtárgyalta, és 7 igen szavazattal elfogadásra javasolja. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e valakinek kérdése az előterjesztéshez? Vélemény? Hát, hogyha nincs, akkor szavazás következik. A testület 10 igen szavazattal egyhangulag elfogadta. Jegyzőasszony. Barcsváros képviselőtestülete egyetért a zöldmezős iparterület infrastrukturális fejlesztése Barcson projekt megvalósításához szükséges szántóterületek megvásárlásával, és felhatalmazta a polgármestert a 0489/6-7-8 helyrajzi számú ingatlanok tulajdonjogának megszerzésére, az adásvételi szerződések megkötésére. Köszönöm szépen, akkor a mai munkánk véget ért. Köszönöm szépen, az ülést bezárom.